Valamit mindenképpen el kell mondanom. There's something I must say. Mert hozzátartozik annak a létrejöttéhez, amihez igazából nincs is közöm. Part of the creation of something I have nothing. És mégis, ha én nem vagyok, senki se tudna róla. Mert akkor nem is létezne. No one would know about it, because it wouldn't even exist. Akkor senki se tudná, ki volt az a Balatoni Lajos. És senkit se érdekelne, hogy honnan jött és hová tartott. Ki volt az apja vagy a nagyapja. Persze, az is lehet, hogy csak azért érdekes, mert ez itt most valaminek a vége. És ha valaminek vége, akkor fontos lesz az eleje is. Morozgoványi. Igenis, hadnagy úr! Milyen nap van ma, Morozsgoványi? Szombat, hadnagy úr! Második szombat. Fürdőszombat, hadnagy úr! Mik a tiszti szolga kötelmei fürdőszombaton, Morozsgoványi? Alázatosan jelentem, a kirendelt tiszti szolga tartozik a K-célú forrázó teknőt a kellő mértékben felfűtött konyhában felállítani, kistabilizálni, 4, illetőleg 6 felől, majd az erre rendszeresített vedrekkel a katlanban lobogó alfakora forralt vízzel teleordani, igény és személy szerint. Mitől for föl a víz, Morozsgoványi? Alázatosan jelentem a tűztől, mely az udvar kelet-délkelet irányban található, úgynevezett tűzrakóhelyén kell létesíteni. Miután? Miután a fa
megfelelő méretűre lett felaprítva. Megfelelő méret? 25 Centiméter. Miután? Miután a hadnagyúr el lett kísérve, miután a bicikli kerekei fel lettek pumpálva, a Miután? renderát ki lett pucolva, Miután? a kané ki lett fordva, Miután? a szalma be lett hordva, Fordítva, Morosgoványi. Fordítva. igenis fordítva! Miután? A százados urgombjai ki lettek lancolva! Miután? A napi hadgyakorlat le lett rendezve! Miután? Miután a disznó meg lett etetve! Úgy van. És? Mit nem csinál a tisztiszolga, Morosgoványi? Alázatosan jelentem, semmilyen körülmények között nem leskelődik! Mert ha leskelődik, Széjjel lesz lőve a pompos szája. a nyúl szája, Morosgoványi! Igenis, hadnagy úr! Várjál már! Még egy kicsi. Jó, sok! Mit bámészkodsz? Nincs jobb dolgod? Menjél már ki! Mit mosolyogsz? Mert a lényeg. Igaza van a költőnek. Mi végre van, ha föláll az emberi fasz? Ki tudja azt? Nem igaz? Morosgoványi. Igenis, hadnagy úr! Továbbá megkérdem én, Morosgoványi, egyenes szóval magyarul, hogy van-e nagyobb dolog az asszony Pinánál? Mert nevezze akárki, akárhogy, mégiscsak a Pina a közös nevező. Vagy nem? És ha nem, akkor azért nem, mert nem. Vagy azért, mert csúnya. Ugye a szava neki. Vagyis mosdatlan. Vagyis disznó. Igenis, hadnagy úr! Mert megengedem én, kérem, hogy mindenféle költők tollám szebb az a szerelem kejhe, vagy a harmatos lilium, vagy éppenséggel a cunnika. Efelől semmi kétség. Vagy ahogy a nótával is meg van mondva. Hogy is? Lennél te rózsa, rózsa bimbó lennék, ami la döngi csélve szállnék felé. De ez csak úgy mondva van. Bizony. Udvarlásból, meg illedelemből. Mert a legtöbbje ez alatt a kimondott Pinát érti és gondolja. Értől engem? A Pinát! Mert ide figyelj, Vender.
Én nekem van egy nézetem, hogy nem a pina forog a világ körül, hanem igenis, a világ forog a pina körül. Erdő, ebéd! Mit fecseg itt annyit? Menjen a dolgára! Itt nekem engem is csak égre dobtak. Művésznő, aludjárcsó. Ne féltsed az alakodat, hízzál szép kövérenek, álmodj szépeket. Van egy szegény kis árvalány, nincs apja, nincsen anyja, ki szeresse. Van egy barátja, a magány, és a patakban mos reggel este.
Az árvalánynak rossz a sorsa. A kis patakban a leányka fehér ruháját mossa, mossa. A kis... Ne félj tőlem. Hiszen te reszkedsz. Varázsoljak neked csillagokat az égre? Igen. Szeretnéd? Igen. Tényleg szeretnéd? Igen. Sok millió vakcsillag. De segítened kell. Add csak a kezed. Ott, igen. Repülök! A végső győzelemre. Lehet, hogy úgy tűnik, mintha megmenekülnétek.
Na, mi lesz már? A gyertyaellátmány, Marosgovány. Marosgoványi. De nem fog megfázni a nagyságos hadnagy asszony, így az ágyból kikelve. Az a fázás csak magán múlik, Vendel, hogy milyen ügyes. Vakargasson, Marosgovány. Vakargasson. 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 Meg a vetköztet, kis csacsi. Hát tél van. Hát egy asszony, ez nem fázhat fel a berendezésével. Hallja, Marosgovány, annak sok meleg kell, rengeteg. Igenis! Várjál, hát belem kihányom, te! Meg foglak baszni, Irma. Hát szabad ilyet mondani. Szabad a kutya, úristeni! Meg a finál, dugjad belé többig a pöcsöd. Baszd meg a finál. Dugja le többig a pöcsöd. Sém mangalicám, cocikám. Mangalicám? Nem sém? Mangalicám. Kirti szócskám. Cocikám. Mondd nekem, Ferike. Leon. Vilma, mondj Irmuskám, te! Sikítszunk! Együtt! És röhögünk! Együtt! Röhögjünk! Mert hosszú a sír! És megnincsen! Passzintsan! Passzintsan! Amiben nekem! Marosgoványi. Igenis, hadnagy úr!
Kálmánkám, kisfiam! És most, szinte ebben a pillanatban, ha hihetünk a mérleg állásának, már pedig miért is ne hihetnénk, a 2-es táblán versenyző Hristo Mechmedovot maga mögé utasítva, a szovjetek világklasszisa Iván Duharin elvtárs mögé, hajszárnyival bár, de felzárkózik a mi fiunk, Balatoni Kálmán. Jön mögötte szorosan a Honvéd másik versenyzője, Miszlényi Béla. Igen, már ő áll a 4. helyen. A bolgár felszabadítási front 12. lövészezredének versenyzője nagyon jól bírja az iramot, amit a két magyar fiú diktál. Egy pillanatban még nem tudni, hogy alakulhat a végeredmény. Az első hely sorsa már eldőlt, de az elmúlt percekben őrületes hajrá alakult ki a második, harmadik, illetve 4. helyén. Nos, az állás jelen pillanatban első Iván Duharin, a 4-es pályán őt követi Balatoni Kálmán a Honvéd színeiben. Hajrá Kálmán, hajrá Honvéd! Aztán Hristo Mechmedov, majd Miszlényi Béla jelen pillanatban az előkelő 4. helytől. Magyarok! Hajrá Balatoni! Hajrá Miszlényi! Hajrá magyarok! Hajrá magyarok! Tudja-e vajon tartani Balatoni ezt a borzasztóan kényes második helyet? Mi az, hogy tudja? 58 másodperccel a vége előtt Balatoni őrületes hajrába kezd. Vele együtt Miszlényi is. Miszlényi a harmadik. Balatoni már csak 0-2-vel van Duharin mögött. Csak 0-1-jel. Csak nem! Gató! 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 Tetszik mi? Szállj le róla. Végbámulta a spinét. Így is második vagyok. Mert én húztalak. Kis csibe. Ez a verseny sokkal fontosabb annál. Ez a nő lesz a feleségem. Hülye vagy? Te nem is ismered. Hova bábulsz, baszd meg egész idő alatt? Tudod, hol vagy most, kis csibe? Nem? Akkor nézzél szépen magad elé, és tudd, hogy hol állsz. Fordulóponton azután meg elbaszol. Mi ér meg neked valamit, mi? A második leszel Norvégia. Teljesen hülye vagy? Második vagyok. Dehogy? Épp hogy. Ne dumáljál nekem, nézzél szépen a tányérodba, aztán zabáljál rendesen. Ez most már nem leves. Bekapsz nekem valami műfogat vagy karikagyűrűt, aztán kész. Értettem? Igenis. Na, azért. Lipig. Száraz, veszélyes. Tele minden szarral, gézzel, battával. Kevés sikosító, hogy elég legyen a 3 ürítés. Értettem? Béla. Béla, te kijössz a Kálmánnal. Szemmel tartod a ruszkit. Neked is jót tesz. A szovjet az első, mi a másodikok. Hajrá, Honvéd! Hajrá, magyarok! Bejött a Vassziljev mozdulat.
A Gárme elharánynyelés, meg minden. Nem tudom, hogy mi baja van. Gartmai haránynyelés? Babja veszni? Észre se vetted, mi? Nem. És miért nem? Mert a nyúl is a nőt nézi. De most megmondom neked, te csak a harmadik lehetsz. És a bajnoknőt a bajnok viszi. Mondom, a bajnoknő. Keményebb, mint az acél! Nagy örömmel üdvözölhetjük a baráti hadseregek Spartakiádján Acél Gizella elvtársnőt, a konzervipar versenyzőjét, aki a kubai világifjúsági találkozón első helyezést ért el vakfűzelét kolbásszalból, valamint a sportevészet másik nemzetközi hírű kiválóságát, a mongol Buldogana Bat elvtársnőt, aki Pekingben aranyérmet szerzett főtt tojásból. Sorakozó. Felkészülni. Vigyázz! És megindult a hajrá a második fogásnemben. A Spartak Moszkva kiválósága mögött rögtön ott a két magyar fiú. Tétje van tehát a második fogásnak, tétje, hogy a szovjet küldöttség által választott lóverónait ki tudja a legtechnikásabban tanárra és gyomorba diktálni. Tempó! Jó lesz! Első vagy! Nincs egyszerű dolgok a versenyzőknek. És most nem hiszek a szememnek, pedig igen. Balatoni mérlege 23,5, nem! 23,7 grammal kevesebbet mutat Duharinénál. Balatoni az első helyen. Igen, sporttörténeti pillanat. Most jó magyarnak lenni Kecskeméten. Mérföldkő a magyar sportevészet országútján. Közben, ha jól értem, a lengyel edző óvást nyújtott be a bíróknál Dragulescu versenyszabályzatban nem rögzített ürítés technikája miatt. A csehek is csatlakoztak az indítványhoz. A versenybírók pedig, és ez most már biztos, a fogás nem végén ki fogják vizsgálni az esetet. A versenyzők tovább vesztettek Kálmánál. Ajaj, félek, ez szájzár lesz. A többiek nem hagyják abba az evést, hiszen az óra is falja a másodperceket. Balatoni, Kálmán, elvtársam, hát mit csinálsz? Még nincs veszve az első hely. Gyerünk! Baj van, ez bizony szájzár lesz, sőt, attól félek, nem ölcsőblokk. Én mondom, Kuba a szocialista paradicsom. És mindenütt ott a narancs. Nem kell sorba állni, csak potyog le a fákról. Na fiam, hogy vagyunk? Ha? Hogy vagyunk? Végre kezd már egy kis színed lenni. Szervusz, te csaló. Eperbe föld. A kedvenced. Misztényi Béla. Acél Gizella, gratulálok. Sokat hallottam az acélelvtársnő. Nagyra becsülöm az eredményeit. Na, ha eredmény van, akkor minden van. Béla lett a második. Duharin mögött. És ennek megvannak a maga konzekvenciái. Hallom, Norvégia? Norvégia. Engem neveznek be az Európa-bajnokságra. A lényeg az, hogy egybe vagy. Ezt úgy is mondhatom önnek, mint bajnok a bajnoknőnek. Nem igaz, Kálmán? Hoztam egy kis banánt. Jó puha. Tudom. Parancsol, elvtársnő. Köszönöm, nem. Az elvtársnő nem jön? Lehet van a kocsim. Úgy gondolok, hogy indulhatunk is. Hogy akartok még beszélgetni, Kálmán? Na jó van, fiam, ne hagyd el magad. Akkor viszontlátásra kell, mert gyógyuljon csak ügyesen. Eladó a mennyasszony! Tempósabban az uraknak! Ne sajnáld azt a pénzt! Mosolyog már, Magyikám, nem temetés lesz, hanem esküvő!
Szokjunk meg! Jó. Szökik a mennyasszony! Béla? Béla! A hazudós kurva anyját! Ki kell ám azt érdemelni, fia. Első próba az ének. Fiam, no! Norvégia. De gyere velem. Vágyok rád, Gizi. Veled akarom leélni az életemet. Szeretlek, Gizi. Nem lehet még itt a búcsúzás. Csak te voltál nékem, senki más. Elvitted álmomat, még látom arcodat. Mindig kísért egy fájó gondolat. Gondolsz-e majd rám, ha elmúlt az éjjel, minden álmunk... Gizi! Elmegyünk Norvégiába! Gizi! Gizi! Enyém vagy, Gizi! Megnyertelek, Gizi! Norvégia! S hogy nem szerettél így még senki mást. Gondolsz-e majd rám, ha elmúlt az éjjel, minden álmunkat. Ne tépd még széjjel, hazudd, hogy fáj, hogy most is. Pista! Józsi! Nyomás! Palikám, ne lazáljál! Indíts a géphez! Hogy fogod azt a slágot, te? Elnézést. Jó napot. A szakácsőrtárs mondta, meg lett beszélve. Ülj oda! Menü, desszert, tejbegríz. Kaptok kakaót! Most ki magad! Kanalt föl! Gyerünk, ez az! Kanalad! Figyelj! Hajtóz! Tejbegríz! Kásás! Csomós! Könnyek munkát nem felejti, hajátkelésre ügyel! Gyerünk még 10 másodperc! 9, 8, 7, 6, 5... Kész!
Kirill Grossman. Krisztof Diák. Jan Beher Kekes. Miszlényi Béla. Nem megy! Ez egy tisztán egy másik világ! Nem ilyen lelkiolgat kell ide, mint én! Ide is figyelni, meg oda is figyelni, így, meg úgy! Aztán mindent a bolgárok meg a szovjetek visznek! Meg Miszlényi Béla. Szarok rá! Neki mindent a segge alá toltak! Mr. Miszlényi, please! Erőtágítás! Hol vagyunk mi még attól? Kis csibe. Emlékszik Jenőbe? Épp az inott a csokoládé előtt. Hogy is álltam a szájánál. Se formázó, se darabolva, és még melegen. 6. ha lehettem. A gyári férfi azt mondta, hogy annyit tehetünk, amennyi belénk fér. De zsebben meg a táskába semmit. Volt egy Ibolya nevű lány. Annak akartam imponálni, hogy hát én is tudok valamit. Nem csak a szomizálás van a világon, meg a kötélre mászás. Ad egy kanalat, meg szódát. Csak magamban számoltam gondolatformán. Az első dekádra csinálhattam olyan 2 kiló 20-at. Akkor kapott el először a mámor. Ez a remegős érzés, hogy nagyobb az űrtartalmam, mint amekkora vagyok. Hogy egyre csak tágulsz belülről, egyre csak növekszel. Ismeretlen mély kamrák nyílnak, és kitolom egy ilyen sútyó gyerek Jenőbe. És hogy ráérez? Akartam vele fogadni 200 rumos megybe. Akkoriban nagy ritkaság volt. Karácsonykor se láttunk olyat, mind exportba ment. De azt mondtam, hogy slussz, menni kell. A hazudós kurva anyád, azt mondtam neki, de nem mert megütni. Ment és hívta a rendészt. Na és mit mondtam? Hogy hagyjam ott azokat a macska Jancsi kinizsi húsosokat, meg hogy minden edzés után villamos pénz. Verseny után kis uzsonna, szalámi és zsömle, üdítő. Most is azt mondom. És nincs pofázás. Dolgozni keményen, gyakorolni. Majd, ha újra divat lesz a gyorsasági, ha végre a NOB is belátja, szekcióban megmutatjuk az egész világnak, hogy Balatoni Kálmán kincset ér. Tisztelt Gizella elvtársnő, üdvözlöm Önt kórházunkban. A legmodernebb kortermünket a mártír feleségéről, Samueli Tibornéról nevezték el. Ez már itt a nőgyógyászati vizsgáló doktoraink kíméletesen és fájdalommentesen bánnak betegeinkkel. A dolgozók az összes kiváló dolgozó. Az fontos. Akkor Gizella elvtársnő, átigazolunk a Zöldérthez. Még pisilünk egyet és vért veszünk, jó? Gratulálok! Doktor úr, van egy kis problémánk. Zöldért. De hát a Gizi konzervos. Zöldért.
De hát az másodosztály. És nincsen kalóriapénz sem. Rendelet van hiába. A terhes anyának át kell igazolni. Ciszta vagy mióma? Ciszta. Mióma. Tibor. Ironka. János. Vagy Piroska. Vagy Miklós. Lajos. Acélelvtársnő! Gizike! Az üdülőben mondták, hogy itt találjuk önöket, Gizike. Svigadurin elvtárs szeretné meginvitálni a híres sportolónőt és a férjét egy kis hajókázásra. Meg aztán meglett itten ugyanis szűk körben hirdetve, szóval kellene tartani egy kis egy kis bemutatót. 45 kg vörös kaviár, 20 perc alatt. Felszabadulásunk 20. évfordulójának tiszteletére. Most tartunk 1 percnél. Tehát 45 kg 20 perc alatt. Értik? Én nem tudom, de nekem piszkos rossz agyam. Na milyen legyen a hányás után? De én úgy izzadok, mint a Fibinkerig az országházban. Ne csacsiskod. Az egészen más volt. Nála szegénynél leblokkádolt a libomáj. Nem tudom. Valami nagyon nem jó. Na hát csak nem fog sírni. Pont te, konzervos. Figyelj, hát hogy volt az a Fidel Castro abba a főzelékkel, mi? Ez a nagy ember az úgy tapsolt, hogy majdnem kiesett az emelvényről. Megyek, szólok az orvosnak, állítsa le az egészet. Mégiscsak előrébb van az egészség. De akkor ugrott a Szocsi út. Na, akkor szedd össze magad. Várjál, befújok. Дорогие товарищи, Драго elvtársak. теперь, когда мы все больше и больше нуждаемся в дружеской помощи для укрепления надстройки коммунизма,
Most, mikor még több segítőkarra van szükségünk a kommunizmus felépítményének erősítésére. Теперь, когда самое главное, настоящая дружба и искреннее братство, я выражаю вам благодарность. Most, mikor a legfontosabb az igazi barátság és őszinte testvériség, köszönöm nektek ezt a megemlékezést. Наши братские войска уже 20 лет охраняют Rosszul volt itt. и порядок на вашей маленькой... Igyál egy kis konyakot. Ifjúkorom óta nem volt ilyen. Ő az ott, ára fönt fölül. Az a Lajoska. Igen, az. Gyönyörű gyerek. Egy picit pici. Mindegy. Gyerek. Fel fogjuk nevelni Tita. $30 kiló a margarinból és 800 bajnokszelet. Meg ez a nyalogka. Meddig van ma? 38.526. És holnap is maga van? Zsemle, please. Mit tollászkodsz, Sanyi? Megvan az 15 kiló. Nehogy lespóroljad neki.
Hús, zsíros, növény. 15 perc. Na, rajta, lehet enni. Igyekezz, Réta. Mi van már? Gyorsabban rágj, arányelésre vigyázni, pedig már meg kéne ennie 15 kilót. Ezért legalább érdemes volt. Ahogy ez fejlődik. Meglátszik ám a szakadatlan munka. Már azon, aki fetszöl vele. Hiába. Rád se bírok nézni. Akkor ne nézzél. Hát nem is. Ezek az én szemefényem. De megvakargatnám azt a szőrös kis hasukat. Csak gyönyörű vagy. Csak. Engedd már egy kicsit, jó? Csak kicsit. Szó se lehet róla. Majd kitárom én, meglátod. Ha majd szakad. Ha észreveszem, hogy szakad, lemosdok, kitakarítom magad. Kizárom ennek a gizikének az ajtót. Már ahhoz fel is kéne tudni állni. Majd meglátod. Megint ezt a szart nézed? Macska Jancsik. Ne félj, ha én ott vagyok. Elhiszed? Ja, valószínű. Csekkfejek. Macska Jancsik. Zabálnak. Csekkfejek. Eddig már izé lettem volna. Micsoda? Micsoda? Világklasszis! Belőle nem fogtok ti volt csinálni. Kicsoda? Melegítsem a vadost? Los Angeles. Ott se voltam még életemben. Nem is leszel. Bezzeg a románok, azok kimentek. Na! Most figyeljed! Segíthetek? Jó napot. Van itt valami, magát ajánlották. Vad vagy házi? Nem is tudom. Házi? Milyen névre? Regőci. Regőci Andor. Doktor. Ez mennyi? Ez nem eladó.
38.526. Majd, ha betartjátok az edzéstervet, addig nincsen hús. A maga idejébe térsajt, ipari szalonna, ha csak ezt a Lajoskát meg nem zabáljátok. Nincsen rajta valami túl sok zabálni való. Kis cicáim! Csak ügyesen! Nőjetek, szép nagyra! Ti vagytok nekem azért világszenzáció. Még a tévében is benne lehetne lenni. Úgy bizony. Ha volna valaki, aki elintézné, ugye? Okos vagy, Küzi! Én is a zsiradékkal kezdtem. Annó. Úgy is volt az helyes. Na, cica! Egyed meg szépen! Talán, ha levennéd a papírt előbb. Akkor most figyeljél. Látod? Azt taniolt is? Csak úgy csúszik. Csupaszon 400 darab per óra. Stanióval együtt viszont 570. És ki jön ez? Beépül. Nálam még nem volt olyan, hogy valami ne épült volna be, aminek beszeret volna. Megtalálja az a maga szerepét a szervezetben. Na, figyeljetek. Mérjed. Na. Falra hány borsó. Tiszta. Hogy mit mondtál? Papa! Vegyed már észre, hogy én szégyellem magam miattad! Te miattam? Én meg hányok tőled? Egész életemben más se csináltam, csak téged. Minek jössz? Neked ne tegyél szívességet! Dögnyúvasztó! Hát jó. Ennyi. Mit gondolsz? Meddig bírnád nélkülem? Hogy hány napig? Éhen döglenél a büdös, portoló macskáiddal együtt. Meglenne a szar meg a piszok. Még a WC-re is képtelen vagy egyedül kimenni. Ne intézem én azt! Nem kell, hogy szívességet tegyél! Aztán hogy intézed el, mi? Magad alatt? Nem hiszem! Nem veszed észre, hogy nincs egy ember, akit még nem üldöztél ki a világból? Csak én vagyok ilyen hülye fasz, hogy jövök. Nem is fogok többet, az biztos. Kifizetni azt a rengeteg kaját, amit bezabáltok ezekkel a dögökkel, mi? Na jó, édes kurva anyádat! Anyukának igaza volt. Igaza volt, hogy itt hagyott téged és elhúzott. Hogy nem akart itt maradni a hatalmas, hájas seggedben. És szétrohadni veled együtt. Mert itt minden szétrohad, minden. De én nem fogok. Vedd tudomásul. Macska Jancsi. Megértetted?
Szétütöm a pofádat, neki szar! Mit képzelsz te magadról, mi? Macska Na mi van? Meg akarsz pofozni? Na gyere! Gyere, üssél meg! Jobb későn, mint soha! Egy apai pofon? Na! Egyszer az életedben! Na gyere! Gyere, pofozzál meg! Megengedem! Még pofon se érdemes! Szarja! Büdös szarzsák! Egy világklasszista! Te ne pofázzál! Csak úgy viszonyításképpen. Az Igor Vox tangon 3-21 ellen! Nekem te akkor se pofázál! Tök nyugasztó! Te nem tudod, én ki vagyok! Hogy én mit bírtam! Én dolgoztam! Én megdolgoztam a sikerét! Akinek pofázoltak is vakarét! Róla ürítés technikát neveztek el! Dögölj meg! Kis sibák! Infrakabin, a szauna és turbószolárium az alagsorban, vagy az aerobik terem melletti recreation roomban. Méregtelenítő, hátmasszázs, ajurvédikus kéz- és fejmasszázs, svéd, táj és izomlazító sportmasszázs, ezen kívül személyre szabott Tehát ezt a gyakorlatot még 20-szor javasolt elvégezni. Nálad lehet egy kicsit kevesebb. Ha elfáradtál, nyugodtan szakíts meg és pihenj egy kicsit. Ne pörgesd az elejét túlságosan, inkább figyeljed az izmaidat és koncentrálj a légzésre. Kilégzés, belégzés. Ez az. Nagyon jó. Ne erőlködj, csak lazán. Nyugodtan vegyél vissza egy kicsit. Figyeld a testedet, érezd az izmaidat. Ez a gyakorlat a mellizmokra megy és csodákra képes. Látni fogod a különbséget magadon. Már ha kimész az öltözőbe, látni fogod. Még 5-ször és aztán befejezzük. Jól van, nagyon jó. Lassabban. Tartsd a távolságot a két kar között. Rendben. Mára elég. Állj! Stop! $38.526. 1474 vissza. A számla. Tessék. Viszontlátásra. Papa! Én vagyok. Megjöttem.
Galamba kurva anyádat, mit csinálsz? Na, papa, szép leszel.
Elnézést. Ahó! Hú. Elnézést! Amikor a pincébe értem, When I reached the cellar, mint valami vaspók, like an mindenféle iron karok spider, vették körül. he was surrounded by all kinds of arms. Szétszedte magát. He had dissembled himself. Már csak a gép tartotta életben, az is Only the pusztította machine el. kept him in life, and that was what destroyed És him. azt keltette újra And then életre. brought him to life again. Láttam, amikor a mechanika működésbe lendül. I saw the mechanism spring into action. A szívét tartó kar The arm holding his a heart lüktető hús súlyától kifelé from the fordul. weight of the pulsating flesh turn outwards, Aztán eléri a billenőzárat, reach the tilting amely lock, oldja az addig visszafeszített pengét. which in turn releases the blade drawn back so far. Abban a pillanatban vált el a fej a testétől. That was the moment his head came apart from his body. Csak egy pillanatra rá, And a moment later, amíg egy perccel előbb dolgozó jobb kar. his right arm, A working vállán. only a minute ago, Persze from mindig his vannak shoulder. szépséghibák. Of course, there are always faults. Jelen esetben kettő is. In the present case, too. A feje meg a karja. The head and his arm. Torzó lett. He's a torso, Archaikus. archaic. Ha valami, akkor azt talán mégiscsak There's hiányzik. anything Vannak missing dolgok, amiket nem lehet sehová. is that there are things Nem lehet beletenni semmiféle preparátumba. that just cannot be mounted. Mert valaki kitömheti az apját, vagy szimbolikusan az egész You család. can mount your father, or so to speak, your whole De family. valahogy azt, amit akkor érez az ember, somehow, amikor megindul a penge a feje What you felé, feel when the blade gets nearer his head, akkor érzel. what you feel then, Azt nem lehet kitömni. just cannot be mounted. Ez az, ami hozzátartozik, igen, This is what- hogy igazából ki is az a Balaton. This is a part of who Lajos Balatoni really is. És szerintem ez a lényeg. This is the essence, I think. Persze mindenkinek más a fontos. Of course, different things are important for different people. Van, akinek a tér. For some, it is space, Van, akinek az idő. and for others, time.
sötét arcod, hogy félsz kinn a sötétben, ha a fákat nevetni hallod. Szellem jár a régi fák közt még. Bújj még közelebb, kérlek, hogy halljam a remegő hangod. Csillog a könny a szemedbe,